Üdv mindenkinek, visszatért a Lap Timing extra változata innen a Balaton Park Circuitről, amelyről már elég sok információ volt így az elmúlt részekben, de ugye sok-sok hét eltelik közte, és mindig láttok sok-sok kakucsi adást, és aztán jönnek ezek a jó kis balatoni gyors tempójúak, úgyhogy most egy picit gyorsan visszaemlékeznénk arra, miközben egyébként elárulom, hogy ma nem annyira hangos, de baromi gyors autó lesz a műsorban egy Taycan személyében, ami egyébként itt a safety car, takarítóautó és Csabi járóautóját is jelenti, de gyorsan mielőtt nekiugranánk az adásnak, egy pár adatot megkérdezek Csabitól a pályával kapcsolatban. Ugye új pálya, kicsit mondjunk el pár adatot, hány jobb kanyar, hány bal kanyar, milyen hosszú, és abból mi mennyit használunk? Igen, 4100 méter hosszú a pálya, gyakorlatilag 16 kanyar van, ebből mi nem használjuk a mindet, a 12. kanyarnál fejezzük be a pályát, ami érdekes. Mennyit fut 100-on? Hát olyan 60 körül. Igen. Bocs, igen? Úgyhogy hát ezért is, hogy a köridők jó legyen, mert utána majd tudom, biztos lesznek a huszárok, hogy én ennyit mentem, hát nálunk 1.35, mert ne szórakozz. Na mindegy, igen, mert ugye Kakucson mindenki azért van oda, hogy hát ő ennyit megy, meg annyit, hát jó, csak más nyomvonalon, meg gördülő rajtból. Na mindegy, szóval, hogy körülbelül ez a 12 kanyar nyit használunk belőle, de távolságban ezt nem is mértük még ki, hogy ez hány méter lehet. De én a 3 kilométer környékére tippelném. Annál több, tehát nem sok marad ki igazándiból, az utolsó sikárrész marad ki. Ami érdekessége, hogy ez óramutató járásával ellenkező irányú ez a pálya, tehát hogy gyakorlatilag itt pont fordítva van a terhelés, itt inkább a jobb belső gumik vannak terhelve már, amennyire itt nagy gumiterhelésekről van szó, itt inkább azért fékigényes pálya és jó egyensúly kell, de hát meglátjuk, hogy a mai autónk hogy teljesít ezen. Már is kezdünk. Hedo. Az út, ami összeköt. Modell és hobbi. A modellautóbázis. Ne érd be kevesebbel, használd te is azt, amit Bútor Róbert. Kérd az olajcserét szerelőttől Eneosszal. Csatornánk partnere az Unibet Magyarország. János, most viszont hozzád fordulok, mert bár ugye a Taycan alapvetően a pályának az autója, de nyilván neked is van róla információd. Én azt tudom visszaemlékezve, hogy a Porsche-nak az ilyen különleges félelektromos plug-in hibrid vagy elektromos autói azért jót mentek a Lap Timingba. Ugye a Taycannal többször is mentünk, mert egyszer csöpörgött az eső, aztán utána Csabi megmutatta, hogy azért a stúdiót is menni, meg te is mentél nagyon erős időket vele, úgy pariba van a legjobb elektromos eredményért. Ez, ami itt van és amiben ma fogtok ülni, az pontosan milyen változat? Hát ez egy jó kérdés. Azt hiszem, hogy 4-es. 4-es Cross Turismo. Igen, Cross Turismo, tessék. Ja, te vagy az? És az mit jelent? Akkor Csabi, te mondod. Jó. A 4-es Cross Turismo, ugye a Cross Turismo az a karosszéria kialakítását jelöli, hogy a kombis jellegű kivitel, és azon belül is a Cross Turismo, aminek fel lehet még emelni, ugye légrugós mindegyik, és fel lehet még 30 mm-re följebb emelni. Ez nagyon jó egy pályán egyébként, sokszor jól jön. Nagy szükség volt rá. Igen, de hát ilyet kaptunk, és úgyhogy örülünk neki. De egyébként ugye összkerékhajtású, hiszen a 4-ből az adódik, és az S, tehát ugye ez is két motoros természetesen, és azt hiszem, hogy ez a Sport Boost Launch Control üzemmódban azt hiszem 476 lóerő körül van. Ezt az egyet tudtam. Igen, de elég gyors, elég gyors. Ha már ezt egyébként megkérdezhetem a pályának, miért egy elektromos autó az egyik? Tudom, hogy nem csak egy van, de hogy az egyik ilyen felvezető, vagy safety, vagy bármilyennek is nevezhető autója? Ez egy marketing kérdés, ugyan a Porsche-val van a pályának egy együttműködése, és a Porsche úgy döntött, hogy két autó közül az egyik legyen elektromos, amit biztosít így használni részkontrollra, meg ilyen hivatalos autóként, de egyébként nagyon praktikus is, mert van gyors töltő a pályán, azzal pillanatok alatt fel tudjuk tölteni,
és itt általában a házon belül rövid távokat tesz meg az ember vele, tehát ilyen szempontból egy elektromos autó pont jó választás is, nem az, hogy mindig beindítod, arrébb állsz, 10 métert leállítod, beindítod. Tehát igazán teljesen praktikus, sőt, ugye versenyeken is már elkezdtünk használni hivatalos autóként villanyautókat, és teljesen jól működik, az az igazság. Úgyhogy ha a töltés bírja, és egy ekkora autónál az nem gond, akkor ez praktikus számunkra. Ennyi előzetes után, akkor ugorjunk is neki, és megint János látjuk majd első körben. Megnézzük, Jani köre milyen volt. Reklámépítészeti megoldások a G-Ban Partners Kft-től. A családi kötelék különleges értéket képvisel, melyet semmi sem múlhat felül. Különösen az ünnepi reggelik során, amikor együtt élvezzük az elfogyasztott ételeket. A műsor támogatója a Székely Csemege. Prémium húsáru Székelyföldről. Na, hát szokás szerint a rajtról beszámolni, én kérek elnézést, mert ott rendetlenkedek állandóan. Mindenki, aki ott volt a környezetemben, azon volt kiborulva, hogy hang nélkül, de semmivel nem ment el lassabban, mint az eddigi összkerékhajtású vadállatok. Úgyhogy nagyon vébés volt a rajt, és néztük, hogy szép csöndben van olyan a drónnak, vagy a Porsche-nak van nagyobb hangja a célgyenes végén, de porzott, húzta fel a port maga fölött, és nagyon csúnyán elmentél. Milyen volt az élmény? Érdekes, mert a megmozdulás az a nagyon ilyen drasztikus, utána egy ilyen 100-150 fele, eleve 100 előtt vált egyet, ugye ebben már van vált. És ott vált egyet, ott egy picit megakad ugye egy másik áttételre, és onnantól már nem annyira, és 150-től meg már még egy kicsit belassul az egész, tehát hogy mégse olyan, mint ezeket a 600-as autókkal kigyorsítani, de tényleg az eleje az ilyen meglepő, főleg így nincs hang még a mai napig. Na, főleg mivel ez egy 4-es, tehát nem is a úristen most leszakad minden. És utána érdekes módon ugye, amikor megláttam az autót, ez a ilyen oldalfal magasságú gumiban, ugye azt néznék, hogy hát ez mindenre való, csak erre nem, de nem volt annyira rossz. Tehát, hogy nehéz, meg érződik rajta, egy kicsit billeg az első gumiján, de érdekes, hogy csak az első gumi billegés zavart, az, hogy a hátsó nyeklik, az néha jól is jött, hogy így befordult tőle. Szóval sokkal jobb volt maga az egész körön az élmény, főleg mivel ilyen cross turizmo, ugye olyan, mintha ezzel terepen kéne menni, ehhez képest szerintem teljesen vállalhatóan körbeértem, és hát pont ezért, mivel az egész kör olyan volt, hogy na, végülis ezt is jól megcsinálta, meg ugye mindenhol megállt, ami egy elektromos autónál azért nem ennyire egyértelmű, és mindenhol pont úgy állt meg, ahogy én gondoltam. Egyébként szabad ne feled, azt a nézőknek mondom, hogy ezt nem is nagyon kellett hűteni egyik utak után sem. Igen. Tehát, hogy ennek bírta a fék. Ez olyan fék volt, hogy kész, hogy poénból már mondom, nem megnézem, hogy ez is Porsche, ugye a másik Porsche-nél is ránéztem, hogy mennyivel megy, és 2.17-tel mentem át a szakításon. Azért az nem az szerintem így az egész csomagra így azt mondani, hogy
ahhoz képest, hogy Cross Turismo meg... Ráadásul a hivatalos adat 220, tehát Igen, hogy valószínűleg akkor ugye ezzel is többször vagytok 200 Igen, fölött. igen. Tehát, hogy nagyon rendben volt, és főleg nekem a fék teljesítmény volt a leginkább meglepő pozitív irányban, hogy mindenhol fogott, úgy fogott, ahogy én vártam. Tehát igazából tényleg a leggyengébb pont az a 4 gumi rajta, mert nem versenypályára való gumik vannak rajta. Az eredmény egyébként 1 perc 39,709, tehát hogy az eddigi eredményeink közül oda eléggé komolyan középre, és hát elég sok mindent azért megvert. Tehát, hogy nekem nagyon-nagyon meglepően jó az idő, főleg, hogy tényleg ez nem egy pályára fejlesztett villanyautó, vagy hát nem is olyan, amire azt mondjuk, hanem ez egy ilyen szolgálati kocsi. Így is top 10-ben van. És még egy jó darabig abban is marad. Tehát ebben a szezonban tudkó top 10. De azért mondom, hogy szerintem ez 1.39.709, ez egy nagy jó idő, és nagyon kíváncsi vagyok, hogy ehhez képest Csabi mit ment, mert óriás különbséget nem láttam, megmutatjuk, hogy az óra mit tud. Ugyanúgy indult el. Na. Mert ott egy nagy dolgotok nincs, csak így. Ennyi. Nézzük Csabi körét. Na, először mondom az időt, mert hogy én nagyon jól láttam, meg kell mondanom. 1.39.795, tehát egészen pontosan van köztetek 8 század. Tehát tényleg nulla a különbség, viszont a szektoridők, és utána majd tényleg kíváncsi vagyok, hogy mit gondoltok róla, a szektoridők marha érdekesen alakulnak, mert ugye mondhatjuk azt, hogy csont egyforma a két eredmény. 1 km/h gyorsabban szakít a Csabi, tehát 2.21, mégis a Jani gyorsabb 3/10 a második szektorba, te meg az első szektorba. Tehát hiába gyorsabb ő a végponton, mégis valahogy jobban jöhettél ki, vagy a sikánból, vagy a visszafolytóból, mert ott nyerted vissza, amit elvesztettél az első szektorba, de a balansz a végén egyforma. Tehát megint egy olyan, volt már ugye ilyenünk, hogy 2 volt köztetek, de 7 volt menet közben. Itt 3-nál több volt menet közben, és mégis szinte egyforma lett a vége. Remélem Lacinak az megvan, mert nekem ott a sikánnál ott majdnem nem fordultam be, tehát ott küzdöttem. Akkor megvan a probléma. Igen. Megvan a megfejtés. Igen, tehát egyébként a fék tényleg tök jó, meg minden, csak én is itt a ballonos gumikon, meg addigra felment már nyomás is, vagy nem tudom mi történt, de a sikánnál fékeztem, szépen megállt, de amikor elkezdtem ráfordítani, a hátulja az ment tovább nagyon, és így keresztbe csúszott be végig a sikánba, és gyakorlatilag át is csúszott az egészen. Úgyhogy a pályán maradt, de hát ott azért sok elment, az biztos. Az, hogy az idő eredménye gyakorlatilag a QV-val van a mi szintünkön egyformában, mert egyébként ugye a Giuliánál, a Csabi körénél gyorsabb, a Janiénál meg lassabb volt ez a 2 darab 39-es kör, de azért az elég fájdalmas info. Teljesítményben hasonló. Egyébként teljesítményben hasonló, csak összkerekes, de mondjuk ez egy idevalóbb gumival azért sokkal durvábban fordulna.
Nekem nagyon pozitívan hát meglepő figyelj meg az, hogy a Csabi körén is, hogy tudott még ennyivel menni szakítani, tehát hogy végre megint nem az, hogy elgyengül egy. Igen, az, hogy 2.21-el tudott szakítani, az azt mutatja, hogy nem gyengült meg, hogy nem kellett hűteni, azt még egyszer Nem, hangsúlyozom. azért a Taycan ezekben nagyon erős, tehát azért hiába villanyautó, azért Porsche, ezt el kell, hogy mondjam, mert nem csak a féke olyan, de ugye a különböző programokon Taycannal szoktunk taxisztatni, és nagyon sokat kibír. Nagyon sokat. Tehát a fék az nem fárad el, hiába 2 tonna fölötti autó, majdnem 2,5 tonna, hogyha benne ülnek ketten. Ennek ellenére nem fárad el a féke. A Turbo S-nek nyilván az acélféke, vagy a kerámia féke az még harapósabb, meg minden, tehát ugye ott is van olyan program, amikor ki lehet próbálni a sima acélt, meg a kerámiát, meg van a kettő között egy ilyen felületbe vont, és ott érezni még különbségeket, de a sima acélféke is látod, hogy megáll, és a akkumulátorcsomag is nagyon lassan melegszik el. Nem lehetetlen elmelegíteni, de ennyit simán kibír. Ez nekem nagyon pozitív eredménybe is, meg abban, hogy ennyire jól bírta. A jövő héten lesz újra hang, és ráadásul egy olyan autót hozunk jövő héten, sose fogom megszokni, tehát a legközelebbi ilyen extrában, azaz egy hónap múlva, amit ráadásul a fiúk elég sokat használtak itt az elmúlt időszakban, ráadásul most már ugye 2024 van, tehát a tavalyi évnek az egyik legnagyobb durranása volt a BMW házatáján, ez pedig nem más, mint az M3 Touring. Ebből érkezik majd jövő héten egy hónap múlva egy új változat. Szerintem soha az életben nem fogom megszokni. Előre is elnézést, de természetesen jövő héten is lesz lap timing, csak akkor kakucsról. Az M3 Touringgal. Nem? Hagyjál békén, ne zavarj össze. Akkor is tartsatok majd velünk, meg egy hónap múlva majd az új extrába innen a Balatonparkról is. És 6 meg 5 azt 9. És 6 meg 5 ez majdnem biztosan 9. Addig is Insta, YouTube, Facebook, TikTok. Találkozunk jövő héten, sziasztok! Modell és hobbi. A Modellautóbázis. Hedo. Az út, ami összeköt. A műsor támogatója a Székely Csemege. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a lap timing adásokról sem.